A Nemzeti Földalapkezelő Szervezet 2013 tavaszán döntött úgy, hogy november 1-től vállalkozóknak adja bérbe a Kishantosi Vidékfejlesztési Központ kezelésében lévő 452 hektáros állami földterületet. Történt ez annak ellenére, hogy még a kormány részéről is kritizálták az ügyletet. 2014 áprilisában a Greenpeace is feljelentést tett a kishantosi ökogazdaság földterületeinek gyanús visszavétele miatt. A folyamatot akkor nem tudták leállítani, 2014 áprilisában biztonsági őrök vették körül a gazdaság területét, és csak a pályázaton nyertes új bérlőket engedték be, akik meg is kezdték a föld felszántását. Több per is folyamatban volt ekkor, ezért a Kishantosi Vidékfejlesztési Központ támogatói szerint törvénytelenül engedték be az új bérlőket, akiknek nem volt joguk a föld felszántásához, amivel egyébként 140 millió forintos kárt okoztak. A tiltakozások nem szűntek meg, a Kishantosi Vidékfejlesztési Központ támogatói és szimpatizánsai, a Greenpeace aktivistái és több LMP-s politikusok is kivonultak kishantosi földekre tiltakozni. Bitay Márton, aki akkor földprogramért felelős államtitkár volt, elítélte a kishantosiak akcióit, s határozottan kijelentette, hogy az új bérlők jogszerűen járnak el. 2015 májusában azonban a bíróság jogerősen kimondta, hogy Bitay félrevezette a közvéleményt. Egy hónappal később a fővárosi törvényszék másodfokon is úgy határozott, hogy az egyik új bérlővel kötött szerződés nem volt jogszerű. Az indoklás szerint a bérlő a pályázat benyújtásakor semmiféle mezőgazdasági tevékenységet nem végzett, így nem is tudott volna indulni a pályázaton. Ezt a szabályt azonban a Nemzeti Földalapkezelő Szervezet nem vette figyelembe. A Kishantosi Vidékfejlesztési Központ végül 2017. június 27-én jogerős ítéletben visszakapta a 2013-as őszi vetés árát, mintegy 20 millió forintot. Az eljárás alatt, vélhetően az üggyel összefüggő feszültségek miatt szívrohamban elhunyt Bojle Ferenc, a kishantosi ökológiai gazdálkodás ötletgazdája. Bitay ezután is több gyanús földárverést lepapírozott, végül 2019-ben menesztették 9 millió forintos végkielégítéssel.